Sziasztok! Bond vagyok. James Bond. Na jó, nem. Petra vagyok, az Easy Hungarian-től, és azt gondolom, hogy majdnem az egész világon ismerik ezt a mondatot. Bond. James Bond. James Bond egy brit titkos ügynök, aki mindig elegáns, nagyon jóképű, imádja a nőket, a nők is szeretik őt, és a James Bond könyvekben, vagy filmekben mindig van egy rossz, egy gonosz karakter, és természetesen James Bond mindig megmenti a világot, vagy Nagy-Britanniát. Ez egy nagyon híres karakter, és ma szerintem fontos része a brit kultúrának. És hogyan született ez a karakter, vagy ki volt a James Bond könyvek írója, és hány könyvet írt? Ezekről is olvashatsz most az Easy Hungarian magazinban, könnyű verziót, rövid szövegeket tudsz olvasni, audiókat hallgatni, és ennek a videónak a szövegét is elolvashatod. Easy Hungarian magazin, patreon.com/Easy Hungarian. Mostanában James Bondról írtam a magazinban, és azon gondolkodtam, hogy van-e olyan karakter, filmes, vagy könyves, vagy rajzfilmes karakter, aki fontos része a magyar kultúrának. És azt gondolom, hogy régen, amikor kommunizmus volt Magyarországon, akkor voltak olyan karakterek, akiket mindenki ismert. Azért, mert abban az időben Magyarország nagyon monokulturális volt, csak magyar filmek és magyar rajzfilmek voltak, és persze más szocialista országokból is jöttek rajzfilmek és filmek, például Csehszlovákiából, Lengyelországból, de a lényeg, hogy nem volt ilyen sok dolog, mint most. Az én generációmnak szerintem fontosak voltak az Ötvös Csöpi filmek. Ötvös Csöpi egy férfi, egy rendőr volt, egy nyomozó vagy detektív, és a Balatonnál dolgozott. Nagyon okos volt, természetesen, és nagyon nagy pofonokat tudott adni. A pofon az és ilyen effektek is voltak persze. Ötvös Csöpi karakterét Bújtor István játszotta, így hívták a színészt, és kicsit olyanok voltak az Ötvös Csöpi filmek, mint a Bud Spencer és Terence Hill filmek. Nem tudom, ismeritek-e ezeket. Ők olasz színészek, de nem tudom, hogy melyik országokban voltak népszerűek a filmjeik. Magyarországon nagyon, az biztos. Bud Spencer egy nagy, magas ember volt, és mindig nagyon vicces volt, amikor pofonokat adott a rossz fiúknak, és akkor voltak ilyen effektek. Na, és Ötvös Csöpi is egy ilyen karakter volt, és szerintem mindenki imádta. Nagyon sokszor lehetett látni ezeket a filmeket a tévében. Az egyik ilyen filmet most a YouTube-on is meg tudjátok nézni, ez a Hamis a baba. Voltak népszerű sorozatok is természetesen, például a Szomszédok, és a karakterek is, és a színészek is nagyon fontos részei voltak a magyar kultúrának, de szerintem ma már a fiatalabbak nem ismerik őket, azt gondolom. És talán a mesék, a rajzfilmek azok, amiket ma is ismernek az emberek, a fiatalabbak is. Nem tudom, hogy a rajzfilmek miért örökzöldek, és a filmek miért nem. Lehet, hogy azért, mert a filmekben élő emberek vannak, és ma például vicces egy színész, 70-es évekbeli frizurával, hajjal, és a ruhák is viccesek, az autók is, minden. A rajzfilmekben nem élő emberek vannak, és talán ezért nem lesznek viccesek 30 évvel később sem, hanem jobban aktuálisak maradnak. Ez így érthető? Remélem. Na, az egyik híres, népszerű rajzfilm a Vuk.
Ez egy kis rókáról szól, aki elveszíti az anyukáját és az apukáját is, és nagyon fiatal, és sok dolgot kell megtanulnia, és nagyon szép rajzfilm, ajánlom mindenkinek. De az én kedvencem, és sok ember kedvence, a Macskafogó. Ez egy rajzfilm, tehát rajzolták, de olyan, mint egy igazi akciófilm és krimi. Nagyon szórakoztató és izgalmas, és nagyon érdekes, vicces is. És arról szól, hogy az egerek és a macskák persze ellenségek, vagyis nem szeretik egymást, és a macskák egy olyan gépet készítenek, ami az összes egeret megöli. És akkor jön Grabowski, az egerek titkos ügynöke, olyan, mint James Bond, és megmenti az egérvilágot és az egereket. Nagyon-nagyon izgalmas, és tényleg nézzétek meg, ha még nem láttátok. Szerintem online is elérhető a teljes film, talán valahol. És természetesen rengeteg olyan rajzfilm van, amik részei a magyar kultúrának, de most nem beszéltem róluk. Például rajzfilmsorozatok, a Mézga család, a Mazsola és Tádé, a Vízipók, Csodapók, és így tovább. Nagyon sok. Szóval azt gondolom, hogy sok-sok olyan film és rajzfilm van Magyarországon, amikben fontos karakterek vannak, és részei a magyar kultúrának, de szerintem nincs egy olyan karakter, mint például a briteknek James Bond, akit minden generáció ismer. És mi a helyzet a te országodban és a te kultúrádban? Van olyan könyves, filmes vagy rajzfilmes karakter, akit mindenki ismer, és aki nagyon fontos része a kultúrának? Írj kommentet. És persze, gyere és legyél magazinolvasó, mert a magazinban sok-sok érdekes szöveget olvashatsz és hallgathatsz a magyar kultúráról, a magyar emberekről, a magyar nyelvről, nyelvtanulásról és sok minden másról is. Easy Hungarian magazin, patreon.com/easyhungarian. Jó olvasást, jó tanulást kívánok! Sziasztok!